Készítettem már nektek olyan videót, amiben megmutattam, hogy mi szükséges egy pelenkázó táskában, ti pedig megkértetek rá, hogy készítsek egy olyan videót is, amiben megmutatom, hogy mi van az én táskámban. Úgyhogy most ezt mutatom meg. Íme az én diszkrét kis retikülöm, ennél kisebb táskám nincsen, csak nagyobb, és könnyebb sincsen, mert hát nagyjából ez körülbelül 10 kiló, és iszonyatos káosz van benne mindig, mindegyik táskámban, pedig mindig megfogadom, hogy igyekszem benne rendet tartani, a nem szükséges dolgokat kiszanálni, de valahogy soha nem megy, mindig összegyűlnek a dolgok benne. Most megmutatom nektek, hogy mi található benne, ugye nem be fogom pakolni, hanem pont fordítva, kipakolom nektek és megmutatom. Nyilván az első és legelengedhetetlenebb dolog a telefon, benne található. Van benne két kis fiók, ezt ürítem ki most először. Nagyon sok minden van benne, sokkal több, mint amire készültem. 4 darab szájfény és rúzs van benne. Általában egyébként, hát nyilván egyet használ az ember egy napon, bele szoktam dobni, és hát így összegyűlnek benne sajnos. Úgyhogy ezért is ilyen nehéz, ennek is súlya van. Rágógumi, mindig van nálam rágó, illetve ez egy pendrive, mutatom nektek, adattárolás, mindig van nálam. Itt mi található még? A másik kis fiókban, mutatom nektek, még egy csomag rágógumi. Egyébként ez nem is az én rágóm, hanem a Csaba rágója, ő rágja ezt az iszonyatosan mentolos rágót, innenél egy sokkal finomabbat rágok. Egy kicsit intimebb vizekre evezve található nálam 2 darab tisztasági betét, mindig 2-t hordok magamnál, így összefordítva, egyébként egy ilyen kisebb, középső, elzárt fiókban, hogy minél higiénikusabb legyen, egy tampon, hát nőknek soha nem lehet tudni, és az én anyukám azt tanította, hogy egy nőnél mindig legyenek tisztálkodási eszközök, és egy hát szükség esetén váltás bugyi is. Úgyhogy nálam bugyi is van a táskámban. Ha már itt járunk, zsebkendő, Beninek zsebkendő, magamnak zsebkendő, nem mintha nem tudnánk kifújni az orrát egy sima kamillás felnőtt zsebkendőbe, de azért egy verdás zsepibe sokkal nagyobb buli orrot fújni. Van nálam, hát anyuka lévén popsi törlő, hozzáteszem, imádom a popsi törlőt, mindenre csodálatos a popsi törlő, bútort törlök vele, kormányt törlök vele az autómban, a saját kezemet törlöm vele, úgyhogy hát ennek is súlya van rendesen. Ez is lapul nálam, és pelenka is van nálam, hogyha ne adj Isten valamiért elfelejteném a pelenkázó táskát, ami egyébként soha nem fordul elő, úgyhogy nem tudom miért van a saját táskámban is pelenka, de mindegy, van nálam pelenka, van nálam fésű, van nálam ceruza, és van nálam egy jegyzetfüzet. Ez tele van írva mindenféle dologgal, meg egy csomó papír is van benne. Egyébként most éppen a saját házunknak a berendezéseit rajzolgatom, tervezgetem, jegyzetelem. Itt is éppen le vannak rajzolva a méretek a gyerekeknek a szobájához, úgyhogy ez azért van nálam. És közben csipog a telefonom, lehalkítottam. Igen, mutatom, mi van még nálam. Van még nálam hajgumi. 1, 2. Kiseveszem a többit, egy csomó, mert ebből is mindig bedobok egyet. Nagyon ritkán van kiengedve a hajam, ezt sokan tudjátok, és általában, hogyha kiengedett hajjal indulok el itthonról, akkor is összefogott hajjal jövök haza, úgyhogy mindig bedobok egy hajgumit, és az autóm, a táskáim mindegyik tele van, úgyhogy ez is olyan, mint a félpár zokni, amiből soha nem elég, mert hogy ugye mi az okniból, mert ugye mindig eltűnik, nekem sincs meg soha egy hajgumim se, és hát most kiderült, hogy tele van vele az összes táskám, úgyhogy majd legközelebb itt keresem. Ami még nálam van, rengeteg papír, tele van papírral a táskám, mindenféle dologgal, nagyon sok borítékok, papírok, jegyzetek, blokkok, bélyegző, hogyha bármilyen céges dolgot kell intéznem, akkor nálam van, tudok bélyegezni, és haladhatok is tovább. A Nathanielnek a sapkája, miért is ne? A gyerekeknek némi játék, ez valami transformáló kutya, ami átalakítható rakétává, és nem tudom micsodává, nem tudom mi ez, a Beninek az őrülete, valószínűleg ő dobta a táskámba, hogy vigyük el valahová, ez pedig egy Mickey Eger figura, ez a néniéje lehet, úgy sejtem. Ó, még egy csomag verdás zsebkendő a biztonság kedvéért,
Van nálam egy kis elemózsia. Én elég szédülős vagyok, néha elfeledkezem az étkezések pontos betartásáról, úgyhogy tök jó, hogyha van nálunk valami ilyesmi, hogyha esetleg leesik a vércukrunk, akkor be tudjuk kapni, én is ezért hordok magamnál ilyesmit, illetve a gyerekeknek is van egy kis rágcsálnivaló. Ezt mutattam a pelenkázó táskás videóban is, hogy ilyen anyatejtároló dobozokban tartom a rágcsálnivalókat, mert hogy ennek ebből nem tud kiesni, nem tud kinyílni, totál biztonságban van, nem morzsál bele a táskámba. Van el a napszemüveg, a legjobb anyuka smink egyébként, hogyha hát 10-ből nagyjából 9,5-szer smink nélkül indulok el én is otthonról, csodálatosan működik és eltakarja a hatalmas karikákat az ember szeme alól. Úgyhogy napszemüveg, hát megvezetéshez is szükséges, úgyhogy ez mindig van nálam. Parfüm, ez Dior Jador, ezt használom nagyjából 15-16 éves korom óta, imádom az illatát, kanál. A Ninninek kanál, hogyha valahol valamit éppen eszik. Hát Donald kacsa, valószínűleg, hogy ő Mickey Eger párjaként került a táskámba, de itt található is. A pénztárcám, hát a pénztárcámban van az életem, és nem feltétlenül a benne található készpénz mennyisége miatt, mert abból nincsen nálam sok soha, viszont a gyerekeknek a papírjai, a saját papírjaim, irataink, bankkártyák, névjegykártyák, hú, minden, nagyon sok minden, megállás nélkül ellenőrizgetem a táskámat, hogy megvan benne, van figyelem, és hát ez is egy ilyen nyitottabb táska, hogyha lehet, akkor én is a cipzáros részébe szoktam tanulni, ezt a nagymamámtól tanultam, hogy mindig elzárható részén legyen a táskámnak a pénztárca. Nos, nagyjából azt hiszem, hogy ennyi, itt még egy pendrive-ot leltem fel, és némi apró pénzt így bedobva a táskámba. Egyébként igen, nagyon sok hullámcsat és apró pénz még az, ami mindig így bekerül a táskámba, és tele van vele, de most ez kiürült, és egy szuper könnyű kis táska lett, így már nem is olyan nehéz, nem is lenne olyan nehéz magammal cipelni, de hát mindezt, amit van körülöttem, tartalmazta, úgyhogy én ezek nélkül nem indulok el itthonról. Remélem tetszett nektek ez a videó is, ha igen, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!